Sziasztok! A Suli TV október 15-i adását látjátok. Köszöntjük kedves nézőinket! Mai adásunk tartalmából. Képeslap készült az Én városom rajzpályázat díjnyertes alkotásaiból. A vörösiszapról kérdeztük Hajni nénit. Széchenyi világai címmel kiállítás nyílt a Magyar Nemzeti Múzeumban. Gyere te is rajzszakkörre! Múlt héten hírt adtunk arról, hogy képeslapok készültek az Én városom rajzpályázat díjnyertes alkotásaiból. A pályázat a Nagyváradi Pertinax Egyesület az Érdi Proscola et Juventute Alapítvány szervezésében valósult meg Nagyvárad Városi Tanácsa eurorégiós pályázataink támogatásával. Most nézzétek meg a legszebb képeslapokat! Dunapart, Tarsára, Széchenyi Általános Iskola Érd. Érdi harangjáték, Kapitány Adrien, Széchenyi Általános Iskola Érd. Minaret, Morgos Árpád, Széchenyi Általános Iskola Érd. Érdi látkép, Kis Norbert, Széchenyi Általános Iskola Érd. Fekete Saspalota, Zahari Dávid, Dimitri Kantemir Általános Iskola Nagyvárad. Fekete Saspalota üvegablak, Balajti Adrien, Dimitri Kantemir Általános Iskola Nagyvárad. Bazilika, Nagy Zsolt, Szent László Római Katolikus Gimnázium Nagyvárad. A Váradi Vár, Lakatos András, Szent László Római Katolikus Gimnázium Nagyvárad. A médiából mindannyian értesültünk arról a tragikus eseményről, hogy október 3-án vörösiszap áradat zúdult két Veszprém megyei falura, Kolontárra és Devecserre. Hallottuk, hogy Hajni néni kémia órán a 7. és a 8. osztályosokkal már tartott erről a témáról előadást. Szeretnénk, ha most a Suli TV nézői számára is kicsit érthetőbbé tenni a történteket. Mit lehet tudni a vörösiszap okozta környezeti katasztrófa kémiájáról? Az alumíniumgyártás alapja a bauxit, itt lehet látni a bauxitot. 2 oxidból áll, a vas oxidból és az alumínium oxidból. Ha megnézzük a 2 oxidot, ez az alumínium oxid, fehér színű szilárd anyag, mindennapi köznapi neve a tímföld. A másik oxid, a vas oxid, vörös színű szilárd anyag. A bauxitból első lépésben külön választják ezt a 2 oxidot, a fehér színű tímföldet és a vörös vas oxidot. Ehhez olyan vegyszereket használnak, amelyben az egyik anyag oldódik, a másik pedig nem. Ilyen vegyszer a lúg, a nátriumhidroxid. Ebben feloldódik az alumíniumoxid, amelyet a második lépésben külön választanak. A maradék sajnos a vörös színű, nagyon súlyos, lúgos hatású vörösiszap, ezt tárolják, a gyártás során sajnos nem használják, nem tudják tovább hasznosítani. A víztartalma lassan csökken, besűrűsödik ez az iszap, és egy idő után már nem annyira veszélyes, amennyiben a tározóknak biztonságos a fala és nem szivárog. Mi okozta a balesetet? A nyár folyamán nagy volt az esőzés, és valószínűnek tartják, és ezek még csak jelenleg feltételezések, hogy összegyűlt a nagy vízfolyadék a tározó felületén, túlfolyt ez a folyadék, és ez okozta az áradást. Ez az áradás ledöntötte a falat, és több mint 1 millió köbméter vörösiszap folyt ki a környező településekre. Mitől veszélyes a kiáradt iszap? Ez a maradék vörös színű, nagyon sűrű vörösiszap nehézfémeket tartalmaz. Ezek a nehézfémek a szilárdulás, a párolgás után megszáradnak, a megszáradt por pedig száll a levegőben, a szél is tovább viszi. Belekerül a szervezetünkbe légzés útján, nagyon súlyos károsodásokat okoz, asztma, akár allergiás rohamokat okozhat, az immunrendszerünk is gyengülhet. Azt mondják a szakemberek, hogy 100 kilométerre is elviheti ezt a nehéz fémet tartalmazó porfelhőt a szél. A másik károsodás a házakat és a kerteket érte, hiszen ezek érintkeztek ezzel a vörösiszappal, nagyon nehezen lehet letakarítani, a házak falának a vakolatáig le kell takarítani a falát, és akkor tudják valószínűleg
eltakarítani a vörösiszapot. A talajba jutva kihal a növény, és kihal az élő, az állatvilág is, úgyhogy ez egy újabb környezeti terhet jelent a környezetnek. Mivel a vörösiszap nagyon erős lúg, ezért hihetetlen nagy a zsíroldó képessége. Nem csak a bőr felületén, hanem egészen a sejtek belsejében, a sejthártyán, a sejtek hártyáit is föloldja. Éppen ezért sokkal veszélyesebb ez a károsodás, mintha a savak vagy a tűz okozta volna égési sérülések. Biztosan hallottátok, hogy nagyon nehezen tudnak gyógyulni és gyógyíthatók ezek a betegek, hiszen egészen mélyen a szervezetükbe károsodott a iszappal. Újabb károsodásról is be kell számolnom. A folyókba jutva szintén a lúg és a lúgos iszap, a nehéz fémek károsítják az élővilágot. Ha hallottatok róla, gondolom, hogy a marcal teljes élővilága kipusztult jelenleg. Családok kerültek nagyon nehéz, és mondhatni, hogy kilátástalan helyzetbe, nem maradt semmiük, sem bútoraik, sem házuk, kertjük, konyhai eszközeik. Kérdés, hogy van-e értelme visszaköltözni erre a vidékre. Mit lehet tenni most és a jövőben az ilyen katasztrófák megelőzésére? Hát egyrészt a törvények betartásával, felelősséggel és megfelelő körültekintéssel tudunk folytatni ilyen veszélyes tevékenységeket. Természetesen nem azt jelenti, hogy be kell szüntetni az alumíniumgyártást, hiszen alumíniumra mindig szükség volt és lesz, csak be kell tartani azokat a szabályokat, amelyeket előírnak. Úgy tudom, hogy már az első nap után, a katasztrófa után összefogtak a tudósok, és megpróbálják megállítani, illetve csökkenteni ezt a katasztrófának a következményeit. Tegnap esti hír szerint, aki hallotta, a magyar tudósok egy dudarit nevű szilárdanyagot ismernek, sőt már alkalmazzák is több területen, amellyel semlegesíteni lehet ezt a lugot. Úgy képzeljétek el, hogy az iszapra rászórják ezt a dudarit nevű anyagot, és körülbelül fél óra alatt a kipróbált területeken semlegesítették, megkötve a lugot ezzel a dudarittal. Ez egy magyar találmány, remélhetőleg, hogy be fogják vetni, és egy kicsit csökkentik ezt a hihetetlen környezeti katasztrófát. Egy másik talán jobb hír, 10 cm-re a talajba szivárgott be a lúg, fölöttem vagy alatta már csak agyagréteg van, ezért ez elég jó szigetelőanyag. A nehéz fémek, az iszapot tartalmazó részek pedig egyáltalán nem szivárogtak be a talajba, úgyhogy ha a lugot tudunk semlegesíteni, akkor talán meg tudjuk menteni ezt a területet is, ami azért több mint 250 négyzetkilométer. Úgy gondoljuk, hogy a papírgyűjtésért befolyt összegből 100 000 forintot felajánlhatnánk a bajba jutott két falu, Kolonter és Devecser lakóinak megsegítésére. Javasoljuk a diák önkormányzatnak, hogy vitassa meg a kérdést és fogadja el ezt a javaslatot. 4 pályaválasztással kapcsolatos előadáson vehetnek részt a 7.-8. évfolyam tanulói és az érdeklődő szülők november és december folyamán iskolánkban. Az előadások 15-től 16 óráig a gyerekeknek szólnak, aztán 17 vagy 18 órai kezdettel a szülőknek. Az előadások időpontja november 9, november 12, november 26, december 10. Széchenyi világai címmel október 9-én nyílt meg a Magyar Nemzeti Múzeum 5 hónapon át nyitva tartó nagyszabású időszaki kiállítása, mely a 150 éve elhunyt Széchenyi István életművének állít emléket. A Széchenyi világai egy rendkívüli élet rendkívüli pillanataiba nyújt betekintést, és választ keres a legnagyobb magyar személyével kapcsolatos kérdésekre. A kiállításhoz múzeumpedagógiai foglalkozások és családi napok is kapcsolódnak. November 25-én az Üdv Széchenyi című zenés irodalmi estet láthatják az érdeklődők. Azok számára pedig, akik szívesen teszik próbára a kreativitásukat, kitűnő lehetőséget jelentenek a Magyar Nemzeti Múzeum ősz folyamán kiírásra kerülő fotó és virtuális művészeti pályázatai. Nézzétek meg ti is a kiállítást!
Alapfokú informatikai tanfolyam indul a szülők számára az iskolában, heti 245 percben októbertől. Az órákat Géza bácsi fogja tartani. Jelentkezni személyesen az iskolában, vagy a következő e-mail címen lehet: vidok@vipmail.hu. Ma délután 92 széchenyes diák képviseli iskolánkat a Bolyai Matematika csapatversenyen, amelyen 4 fős csapatok indulhatnak. Jó versenyzést, drukkolunk nektek! Gyere te is rajszakkörre! Szeptember közepétől ismét működik a rajszakkör a felső tagozatban. Ebben az évben Péter bácsi tartja, szerda délutánonként 2-től fél 4-ig. A szakkörnek jelenleg 19 tagja van. Az elmúlt hetekben kihasználva a jó időt még szabadban rajzoltak. Most is az udvaron találtuk rájuk. Néhány diák önkormányzati hírrel fejezzük beadásunkat. Az őszi osztálydekoráció elkészítéséhez haladékot kaptunk a hónap végéig. Jövő kedden déltől este 6-ig ismét papírgyűjtést tartunk. Október 23-áig minden osztály tegye rendbe a területét. Október utolsó hetében sütőtök faragó verseny lesz. Október 22-én az első és a második tanórában tartjuk az 1956-os ünnepélyünket. Ezen a napon ünneplőbe kell jönni. Ez volt a Suli TV mai adása. Sziasztok!